Földi Barbarának hívnak, a Miskolci Egyetemen tanulok gazdászként, kereskedelem és marketing szakon, illetve cheerleader vagyok, pontosabban a csapatkapitány. Egyetemi játékokon vettem már részt, mint önkéntes vagy tartalomgyártó, de még versenyezni nem volt lehetőségem, erre majd májusban lesz az első lehetőség. Tavaly júliusban a vízilabda és tollaslabda bajnokságon önkéntesként vettem részt, ami egy nagy élmény volt, hiszen csináltunk egy TikTok trendet, ahol én álltam ki az egész társaság elé, és én mutattam meg és tanítottam meg mindenkinek, ez nagy élmény volt. Illetve utána augusztusban a magyar delegációval én utaztam ki Kínába, mint tartalomgyártó. Ez is fantasztikus élmény volt, főleg a nyitó este, az óriási élmény volt, egy nagy stadionba sétáltunk körbe, aztán egy több órás műsort láthattunk, ez örökké élmény maradt. Nagyon várom, hogy májusban részt vehessek az első MEFOBOM-on, ahol már a cheerleadinggel fogok tudni versenyezni, mivel eddig táncosként versenyeztem, de ez lesz az első verseny, ahol cheerleaderként fogok színpadra állni. Én azért tartom fontosnak az egyetem mellett a sportot, mivel megtanított engem egy olyan időbeosztásra, amivel hatékonyan tudok tanulni a vizsgáimra, és közben a maximumot tudom nyújtani az edzéseken és a fellépéseken. Azt üzenném az EUG-re érkező sportolóknak, hogy hozzák ki magukból a maximumot és élvezzék. Az önkénteseknek pedig azt üzenném, hogy legyenek nyitottak, és ismerjék meg a külföldi sportolókat és önkénteseket is. Az egyetemi sportnak köszönhetem, hogy megismertem Molnár Ágit, az edzőmet, aki arra bíztat, hogy én is edző legyek. We are waiting for you, because it's gonna be more than games. Join us and become more than a volunteer.